A magyar nyelv az egyik legnehezebb nyelv a világon. Nem lehet megtanulni, mert túl nehéz. Gyakran lehet hallani ezeket a mondatokat. Nagyon sok ember azt gondolja, hogy a magyar az egyik legnehezebb nyelv, vagy a legnehezebb nyelv a világon, és olyan nehéz, hogy nem lehet megtanulni. Sziasztok! Én Petra vagyok az Easy Hungarian-től, és Easy Hungarian, ebből is lehet látni, hogy én nem gondolom azt, hogy a magyar a legnehezebb nyelv a világon, és nem gondolom, hogy olyan nehéz, hogy nem lehet megtanulni. Sok embert ismerek, akik nagyon jól megtanultak magyarul. Ha te is szeretnél szuperül megtanulni magyarul, és szeretnél jobban beszélni, akkor gyere az Easy Hungarian magazinba, vagy tanulj velem az Easy Hungarian klubban. Minden információt megtalálsz a patreon.com/easyhungarian oldalon, és ha szeretnéd ennek a videónak a szövegét is olvasni magyarul és angolul egy szép PDF-ben, akkor regisztrálj a Patreonon ingyenes tagként, és ott mindig elolvashatod a YouTube videók szövegét. Szerinted miért gondolja sok ember, hogy a magyar túl nehéz? Szerintem talán azért, mert a magyar nyelv nagyon más, mint a legtöbb európai nyelv. A magyar nyelvnek nincsenek közeli rokonai, tehát nem ugyanabban a nyelvcsaládban van, mint például az olasz, francia és a spanyol, vagy a német, holland, svéd, vagy nem hasonlít a szláv nyelvekhez, mert nem a szláv nyelvcsaládba tartozik. Ezért tény, hogy a magyar nyelv nagyon furcsa. Ha van egy olasz ember, aki már beszél angolul, beszél spanyolul, franciául, és utána elkezd magyarul tanulni, akkor persze azt fogja mondani, hogy nehéz a magyar nyelv. Ha az európai nyelvek univerzumát nézzük, akkor tény, hogy nem könnyű megtanulni a magyar nyelvet, mert nagyon különbözik a nagy európai nyelvektől, nagyon más, mint az angol, vagy a német, vagy a spanyol. Például más a szórend, vagy a magyar nyelvben mindig végződések vannak, tehát van egy szó, és akkor a szó végén vannak valami kis karakterek, amik segítenek megérteni a szó funkcióját. Például magyarul azt mondom, hogy házban, tehát a ban a szó végén van, de általában a többi európai nyelvben ez egy prepozíció. Magyarul nem, magyarul egy végződés. Tehát ez igaz, hogy a magyar nyelv, a magyar koncepció általában nagyon más, mint a nagy európai nyelvek koncepciója. Azért mondom mindig azt, hogy európai nyelvek, vagy nagy európai nyelvek, mert ha kimegyünk Európából, akkor nem biztos, hogy a magyar nyelv nehéz vagy furcsa. Például egy pakisztáni diáknak nem biztos, hogy nagyon nehéz a magyar nyelv. Egy pakisztáni ember általában kétnyelvű vagy háromnyelvű, és már gyerekkorában 2 vagy 3 nyelvet használ, és ezek nem európai nyelvek, hanem például urdu. És ha több nyelvet használ, és nagyon különböző nyelveket, akkor könnyebben tud egy új nyelvet megtanulni. Tehát, ha különböző koncepciókat ismerünk, akkor már a fejünkben van egy rendszer, egy szisztéma, vannak polcok, például az akuzatív. Magyarul ez az, amikor a T végződést használjuk, például könyvet olvasok,
Angolul nincs, spanyolul nincs, németül van, és csehül is van, de ez például egy furcsa dolog sok diáknak, sok európai diáknak, de például nem furcsa egy lengyel diáknak, mert lengyelül is van akuzatív, és ott is vannak extra karakterek, amik segítenek látni, hogy mi az akuzatív funkció a mondatban. Szóval csak azt akarom mondani, hogy ha több rendszert ismerünk, más rendszereket, akkor könnyebben tudunk megtanulni egy új rendszert, egy új szisztémát, egy új koncepciót. Szóval, amikor azt mondod, vagy azt gondolod, hogy a magyar az egyik legnehezebb nyelv a világon, akkor gondolj arra, hogy ez lehet, hogy csak az európai univerzumban igaz, de vannak más univerzumok is. Lehet, hogyha beszélnél néhány ázsiai vagy afrikai nyelvet, akkor könnyebben tudnád a magyar nyelvet is tanulni. Amikor egyetemista voltam, és tanárnak tanultam, akkor az én tanáraim mindig azt mondták, hogy tilos azt mondani, hogy a magyar nyelv nehéz. Csak azt szabad mondani, hogy a magyar nyelv furcsa és érdekes. És egyetértek, tényleg. Akkor nem értettem teljesen, hogy ezt miért mondják, de most értem. Nincs olyan abszolút kategória, hogy egy nyelv nehéz vagy könnyű. Ha megszületik egy kisbaba, akkor bármilyen nyelvet tanul, az anyanyelvét mindig 2-3 éves korában beszéli körülbelül. Ha a magyar nyelv nehezebb lenne, mint például az angol, akkor a magyar gyerekek csak 5 éves korukban beszélnének. De ez nem így van. Tehát az emberi agynak minden nyelv ugyanolyan nehéz. Persze, amikor már beszélsz valamilyen nyelvet, akkor egy másik nyelvet vagy könnyebb, vagy nehezebb tanulni. Ugye mondtam, hogy például egy olaszul beszélő embernek könnyebb franciául tanulni, mint nekem. Mert az olasz és a francia közel vannak egymáshoz, hasonlítanak. Nekem magyar az anyanyelvem, ez nem segít, tehát nekem nagyon nehéz lenne a franciát megtanulni. Az egyetemen arról is beszéltünk, hogy sok furcsa dolog van a magyar nyelvben, ami furcsa egy angolul vagy spanyolul beszélő embernek, de ezek a furcsa dolgok néha nem nehezebbek, hanem könnyebbek. Például magyarul nagyon könnyű olvasni, angolul és franciául nem. Magyarul, ha ismered az ABC-t, a magyar ABC-t, tehát ismersz minden betűt, minden karaktert, akkor bármilyen szöveget el tudsz olvasni. Hát angolul meg nem, mert az angol nem fonetikus nyelv, hanem minden szónak meg kell tanulni a kiejtését, ami nem könnyű. Az is egy jó dolog, hogy a magyar nyelvben nincs túl sok igeidő. Az igeidő az, amikor az időről beszélünk, akkor van egy jelen idő, amit akkor használunk, ha arról beszélünk, hogy most mi történik, vagy most mit csinálunk. Van a magyarban egy múlt idő, amikor arról beszélünk, hogy tegnap mit csináltunk, és van egy jövő idő, ha arról beszélünk, hogy holnap mit csinálunk, de ezt nem igazán használjuk. Lehet azt mondani, hogy holnap moziba fogok menni, de ez furcsán hangzik. Általában csak azt mondjuk, hogy holnap moziba megyek. Úgyhogy azt lehet mondani, hogy ha magyarul 2 igeidőt ismersz, és ezeket tudod jól használni, akkor már körülbelül mindent el tudsz mondani. Mit csinálsz most, mit csináltál tegnap, mit csinálsz holnap.
És hát tudjuk, hogy franciául vagy olaszul sokkal több igeidő van, és ezeket mind meg kell tanulni, és magyarul nincs ilyen probléma. Az egyik legjobb dolog az, hogy a magyar nyelvben nincsenek nyelvtani nemek. Ez mit jelent? Például németül a kutya férfi, a macska azt hiszem nő, és az asztal is férfi. Magyarul nincs ilyen. Magyarul csak egy kategória van, és nem fontos, hogy valami férfi, vagy nő, vagy neutrális. Sőt, magyarul, amikor egy emberről beszélünk, és azt mondom, hogy ő Péter, vagy ő Anna, ott is csak egy szó van, ez az ő. Nincs több verzió, nincs férfi és női verzió. Szerintem ez nagyon kényelmes, mert nem kell minden szónál megtanulni, hogy ez most férfi, vagy nő, vagy neutrális. Látjátok? Nagyon más a magyar nyelv, ez igaz, és ezért persze furcsa, és néha nehéz tanulni, mert nagyon más struktúrákat és más kategóriákat kell megtanulni, mint az anyanyelveden, de néha a furcsaság nem nehézség, hanem vannak dolgok, amik könnyebbek magyarul, mint más nyelvekben. A lényeg, hogy nincsenek olyan nyelvek, amik abszolút nehezek vagy könnyűek, tehát ez nem egy objektív kategória, de tény, hogy vannak olyan nyelvek, amiket nehezebb megtanulni, mert nem hasonlítanak az anyanyelvedre, vagy nem hasonlítanak olyan nyelvekre, amiket már ismersz. És a magyar nyelv általában nem hasonlít más nyelvekre, ez igaz. De szerintem a magyar nyelv fantasztikus, és egy nagyon jó kihívás, egy nagyon jó feladat a magyar tanulás. Úgyhogy sok szerencsét a magyar tanuláshoz, és írjatok kommentet, hogy nektek mi nehéz, és mi könnyű, amikor magyarul tanultok. Ne felejtsétek el, hogy a videó szövegét magyarul és angolul is ingyenesen elolvashatjátok a Patreonon, patreon.com/easyhungarian, és ha szeretnétek többet olvasni a magyar nyelvről, könnyű, rövid magyar szövegeket, akkor gyertek és legyetek magazinolvasók, vagy gyertek és tanuljatok velem és a többi diákkal az Easy Hungarian klubban. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ne felejtsétek el, írjatok kommentet, mi nehéz és mi könnyű nektek, amikor magyarul tanultok, és jó tanulást kívánok! Sziasztok!